Nem tudok leállni, abszolút aláírom, hogy az előző rész nem lett annyira ütős, és a két okos is megmondta, hogy ezek nem is kínos pillanatok, de most akkor is újra bizonyítom magam, mert zseniálisan kínos pillanatok történtek azóta a streaming platformokon, amiről muszáj beszélni. Hassanék előálltak azzal a narratívával, hogy a streamelés a legnehezebb munka, amit ember csinálhat, AD Ross pedig önként kiszivárogtatott olyan infókat élőadásban Andrew Tate-ről, amik miatt aztán végül újra letartóztatták. És akkor a szokásos kínos pillanatokat még nem is említettem, mint a Twitch vezérigazgató élő freestyle rapjét. Na szóval, az Unibet támogatásával vágjunk is bele az újabb eresztés kínos pillanatokba, ezúttal 12-ére. Sziasztok, én Dani vagyok, és let's go! Dan Clancy azóta, hogy a Twitch vezérigazgatója lett, egy ilyen random goblinként mászkál a Twitch-en. Nekem komolyan meggyőződésem, hogy ő valahogy virtuálisan a platformon él, és amikor megtetszik neki egy streamer, akkor valahogy az internetkábeleken keresztül manifestálódik a valóságban, és beugrik a streambe hozzájuk. Lényeg a lényeg, itt van Eri at Home, egy amúgy zseniális streamer, aki legtöbbször IRL mászkál a világban, az itt láthatók kis felszerelésében, élőben keveri a zenét, és közben hozzá freestylozik. És aztán találkozik a Twitch CEO-val, aki beáll hozzá freestyle-ra, és megszületik a következő kínos pillanat. I'm going around, I'm singing a song, I'm rapping around, I've never done any rapping before, you can tell from how I sound. Oké, Dan Clancy amúgy egy informatikus, aki annak idején a NASA-nál dolgozott, és olyan területeken volt vezető, nem bizniszvezető, hanem tudományos vezető, mint nanotechnológia, mesterséges intelligencia és az újbeli holdra szállás projekteken dolgozott. Aztán a Google-nél is dolgozott, az évek során milliómos lett, és most a Twitch vezérigazgatójaként egyengeti a platform jövőjét, és közben random freestylozik az utcán. Bro komolyan végigvitte a játékot, és most minden random mellékküldetést meg minigémet végignyom. A következő klip nem szorul sok magyarázatra, de szeretném, hogy közben végig nagyon elemezzétek, hogy vajon mi fog kiderülni, mi lesz a baj, mert igen, én is arra gondoltam, hogy alkoholos fülcél írt a táblára. Oh! I'm stupid! Chat, why am I so dumb? Why am I stupid? This is new! Hát, fogadjunk, hogy nem jött be a tippetek. Ludwig egy elég top mesterelméje a Twitch streamingnek, rengeteg olyan eseményt szervezett már, amikkel csúcsnéző számokat hozott, és úgy általában úgy tartják számon, mint aki legjobban vágja a platformot és folyamatosan elemzi. Nyilván releváns a véleménye hát, amikor tierlistbe rendezi a különböző streamer kollégáit, és amikor a sok teljesítményükkel kiemelkedő, aztán mindenfélébe belekóstoló Botez növérekről beszélt, elég gyorsan alátámasztották a véleményét. I just feel like their content ends up being too lazy a lot of the time, and when they could be doing something cool, they end up just watching content and reacting to it rather than making their own. Talent. They could be doing something cool, they end up just watching No! content and No! reacting to it. No! Get out of here! Yeah, hide it! Hide it! No! No! Imádom azt a pillanatot, amikor a lányoknak leesik, mi történik, és visítva próbálják kikapcsolni a streamet esélytelenül. Na de a következő listálem előtt nézzünk be, mi történik a Twitch egyik legnépszerűbb streamerénél, Kai Cenatnál. Ezt eredetileg kínos pillanatként akartam külön kiemelni, de egy ilyen közjáték lett belőle, és csak annyit akarok kérdezni, hogy mi a töcs? Ki nézi ezt, és miért? Miért van az, hogy akárhányszor az ilyen videók közbeni keresgélésnél felmerül ennek a gyökérnek a neve, mindig csak azt látom, hogy vagy egyedül ordít a szobájában, vagy egy rakás emberrel együtt ordít a szobájában, és amikor a nézettségi adatokat nézem, akkor azt látom, hogy 100k átlag, 200k peak. Nem azt mondom, hogy irigykedek, közben persze, hogy irigykedek, de hogy ezt ki nézi? Hol van az a 100 000 ember, aki tényleg A. érti, hogy mi történik, B. kíváncsi, hogy mi történik, C. szórakozik azon, hogy mi történik? Mindegy, menjünk tovább olyan pillanatokhoz, amikhez érdemes kontextust kapni. Például a következő, ahol egy apukát és lányát látjuk, ahogy épp lakásfelújításon dolgoznak. Why? Yeah. Why? Hey, there's a freaker. Oh! Oh! Failure, right? Valaki létszik kommentelje be ez alá a videó alá, hogy én ezt a részt általában rá szoktam tekerni, hogy ne nekem kelljen kimondani. De na, azért a pillanatért raktam be, mert zseniális az a másodperci csönd, amikor a csávó felesége benyit, és észreveszi, mi történik. Van nekem egy olyan félelmem mindig, hogy amikor a szponzorad egy terméket tesztelésre, és kipróbálom, és akár vissza kell adni, akár azért adja, hogy benne legyen a streamekben, akkor történik valami hasonló, mint amit Cutie Cinderella csinált ezzel a szponzortól kapott új hangkeverővel. You hear the rain?
over my brand new Rodecaster Pro 2 that Nico had me get, and I'm pretty sure it's really expensive. Ez annyira jó az a hangeffekt, ami történt a mikrofonnal, csak a mihez tartás véget amúgy. Egy Rodecaster Pro 2-ről beszél, a Rode legújabb XLR keverőpultjára, nem reklám, ami alsó hangon is ilyen 200 kg körül van jelenleg. A következő kliphez beszélünk arról az egész Twitch mod jelenségről. Mindig is bajban voltam a Twitch modok idézőjeles használatával, mert nem érzem jól magam attól, hogy valaki ingyen dolgozzon egy streamen, de közben tudom, hogy vannak, akik szívesen, tényleg lelkesedésből csinálják. De még furább az egész helyzet a női streamereknél. Ott a modi pozícióval sokan azt hiszik, hogy ezzel közelebbi hozzáférést kapnak a streamerhez, és sok moderátor így kicsit így is használja. Na most akkor, hogy ezt tudjuk, nézzük meg ennek tudatában ezt a klipet Warcross streamjéből, ahol épp a mindenféle rendeléseit csomagolja ki élőadásban. I bought Woody Tukari's address because Tonori was one of your... Oh, so this is for you? Wait, Grambly, why would you do that? What the hell? Why would you use my address? Okay, that is weird. Eleve, ha ismered a modjaidat, és hogy lehetnek furák, és hogy abszolút kinyitod magad a legbizarrabb internetes paraszociális kapcsolatok felé, miért tudják a lakcímedet? Lehet, hogy ez inkább a creepy per para pillanatos felsorolásba kellett volna raknom, de értitek ezt a helyzetet? Szóval, hogy a modi rendel egy csomagot magának, de a streamer lakcímére. Mi volt a célja vele? Hogy elküldeti magához a streamerrel? Vagy ezt kihasználja ürügynek, hogy meglátogassa személyesen? Akárhonnan nézem, ez igazából több, mint creepy. Én a csaj helyében abban a pillanatban mondtam volna, hogy oké, bro, ezzel átéptél egy olyan határt, amivel megszűnsz modim lenni, ha pedig esetleg attól félne, hogy ez bosszúra sarkalja, ergo nem akar felidegesíteni valakit, aki tudja a lakcímét, akkor pedig erre vannak a bírósági távoltartási végzések. De nyilván a legelső és legfontosabb dolog, ha bárkivel felveszed a kapcsolatot az interneten keresztül, ne add meg bárkinek a lakcímedet. A következő pillanatot nem lehet 100%-ban kínosnak hívni, de olyan félig kínos, félig vicces. Tehát most nemrégiben rendezték meg a Streamer Awards-ot, a streamerek nagy díjátadó gáláját, amely bár hivatalosnak tűnik és a Twitch valóban támogatja, teljesen egy streamerektől jövő kezdeményezés. Az évek során viszont azért kinőtte magát annyira, hogy a streamerek többsége tényleg full komolyan kezelje, egy rendes színházteremben tartják Las Vegasban az esemény, mindenki eljön, fancy ruhában, színpadon, egy ceremónia, stb. Az évről évre változó kategóriákat a közönség szavazza meg, úgyhogy idén volt egy külön kategória a sakk streamereknek is, ahol pedig nyilván elég esélyesnek tűnt Tyler One. A kopasz testépítőt az emberek többsége valószínűleg a LOL-ból ismerheti, konkrétan máig ez a Twitch handle LOL Tyler One, viszont az elmúlt időszakban teljesen rákattant a sakkra, mert konkrétan függő lett, miután tavaly a döntőben bukott el egy streamerek közt rendezett sakkbajnokságot. Azóta szinte teljesen offolta a LOL-t, és a mihez tartás véget épp 1500 körül az elója, ment a sakk elója, de járt már 1690 fölött. Na most, ezeket csak azért akartam elmondani, hogy mi köze van neki a sakkhoz, és hogy lehetett az, hogy konkrétan a Streamer Awards-on meg is nyerte a legjobb sakk streamernek járó díjat. Ám a díjátadóra nem ment el személyesen, viszont a nézők azt látták, hogy épp élőben streamel. És akkor a kínos pillanat. Így nézett ki Tyler One streamje abban a pillanatban, amikor megnyerte a díját. Guys, I promise I do not give a shit. I'm on a 3-game losing streak. I couldn't care any less, I promise. Összességében amúgy egy kicsit vicc, hogy ő nyerte meg a kategóriát, szemben mondjuk egy olyannal, mint ennek Kremling, aki tényleg rendesen sakktartalommal tölti meg a teljes accountját, és nem játsza offline a meccsei 90%-át, de ez most mindegy is. A következő kínos pillanat akár egy csalók élőben klip is lehetne, viszont sokkal inkább a Kick streaming platform balfasságáról szól, ezért inkább számukra kínos. Tehát adott Nick White, aki elsősorban mindig is a programozásra fókuszált a contentjével, csak nyilván nem az indiai probléma megoldók szállásságával, hanem egy olyan szórakoztató módon, ami hozott neki nagy követőszámokat. Aztán a másik oldalról adott a Kick, amiről lehet nem hallottatok még sokat, de egy konkurens streaming platform a Twitch mellett. Gyakorlatilag jelenleg a profi az, hogy próbálnak elhapolni nagy neveket a Twitchről, de sokakat szimplán átvonzanak azzal, hogy a szabályozás és a moderálás sokkal lazább, mint a Twitchen. Szóval képzelhetitek, hogy a legsöpredékebb content van inkább a Kicken, akiket a Twitch már nem tűrt meg. Na de, Nick White nemrégiben egy streamjében frusztrációjában bemutatta, mennyire könnyű egy olyan nézőbotot írni, amivel Kicken szép nagyra növesztetted az élő nézőszámokat. Erre fel pedig bannolták is. Nem szórakoztak ideiglenes banna, hanem mindjárt egy permát sütöttek rá. Nick persze ment is Twitchre, ahol bemutatta az e-mailt. I got banned for promoting botting services that says this suspension will expire never. And then I appealed it because I'm like, what's going on here? And then the lady said, greetings, thank you for reaching out to us with your appeal. Your channel's most recent live stream was found to have seriously breached whatever. To clarify, your suspension is due to promoting botting services.
resulting in your indefinite exclusion. Oké. Mi ebben a kínos a Kick platform számára? Mert hogy tényleg bemutatott egy csalást, szóval banolták, és ez mi? Nos, ha megnézed, hogy milyen viewbotting programot írt Nick, a program lényege tudod mi volt? Sorozatosan böngésző tabokat nyitott és bezárt, a Kick pedig ezeket folyamatosan nézőnek számolta. A kínos az volt az egészben, hogy a Kick annyira szarabban, hogy kiszűrje a viewbotting rendszereket, hogy a világ legalapabb botting programja is átmegy rajta. És akkor ezek után van bárki, aki komolyan veszi a Kickes nézőszámokat? Shroudot valószínűleg ismeri mindenki, aki valaha foglalkozott FPS-sel. A következő klipben egy nagyon fontos tippet ad azoknak, akik ilyen taktikusabb FPS-ekkel játszanak. Mégpedig, hogy sokat kell kammolni, vagyis hát, tehát, hogy kommunikálni arról, hogy hol vagy mit látsz. Csak hogy egy olyan szót választott hozzá, amit az emberek nem gyakran szoktak használni erre, viszont kísértetiesen úgy hangzik, mint egy másik szó, amit másra szoktak használni. Like if you join a lobby and you hear a teammate like calming a lot, you could tell like they're motivated to win and it's gonna make you want to calm too. Igen, szóval mindig valaki először fog, de a legjobb, ha együtt és egyszerre csináljátok. Amikor két csapattárs nagyon szereti egymást, akkor általában addig játszanak, amíg nem sikerül mind a kettőknek egyszerre. Na mindegy, értitek? De nézzük a két legjobbat az havi eresztésből, amit nyilván a legutóbbi csalós videó sztárja Aiden Ross intézett el magának. Ha van ember, akit a legkárosabbnak lehet mondani a fiúk férfiasságról alkotott képének megrontásában, akkor az nyilván Andrew Tate, aki a bődületes mennyiségű fasságát sajnos túl sok emberhez juttatta el, mielőtt az internet észbe kapott volna, hogy a fiatal fiúk korlátlan internet használata mit is jelenthet a társadalom jövőjére nézve. És sajnos hiába banolták már Andrew Tate-et elég sok platformról, sajnos van sok lelkes fanboy körülötte, mint a mi kis kedvenc internetes Sebestyén Balázsunk Dancsó Petike, aki lelkesen barna orral még videót is csinált arról, hogy Andrew Tate mekkora fasz a gyerek, ezzel még nagyobb elérést adva neki a magyar interneten. Na most képzeljék el, hogy kb. Ugyanezért felelős Aiden Ross is, csak ő globálisan egy sokkal nagyobb közösséghez juttatta el ezeket a hülyeségeket. Amikor Andrew Tate-et először letartóztatták, az ügyvédjén kívül 5 látogatót engedélyeztek neki, ebből 4 családtagja volt, az 5. Aiden Ross. Nyilván ő a publicistája, meg a személyes hype-menje, szóval nyilván. Aztán amikor Andrew Tate-et másodszor letartóztatták, az pedig pont azért volt, mert ez a 3 IQ-val rendelkező streamer kiszivárogtatott egy olyan infót Tate-ről, amit nem kellett volna. Egy streamer ugyanis ezt az SMS-t olvasta fel. Andrew had hit me up. He said, hey, I'm gonna be leaving Romania soon and probably never coming back. If you want to come over and do a week of long streams and content before I leave, I think it'll be big, and I'm sorry, he said it's basically now or never. Amikor ugyanis Tate-et először letartóztatták, a bíróság beleegyezett abba, hogy a tárgyalást házi őrizetben várhassa meg. És nem is olyan házi őrizetről van ám szó, hogy egyetlen lakáshoz lenne kötve, ilyen kis bokabilincsel, hanem szimplán csak Bukarestet nem hagyhatta el a bíróság engedélye nélkül. Tehát amikor elmondta Aiden Rossnak, hogy csak egy hétig lesz még Romániában, és utána örökre elmegy, és addig kell streameket csinálniuk, Aiden Ross meg az egész világnak elmondta ezt, akkor feltűnően rohadtul elfelejtette, hogy csávókám házi őrizetben van, és pusztán ennek a tervnek a kiszivárgása elég volt ahhoz, hogy a rendőrség újra letartóztassa őket, és visszavonják a házi őrizetre tett engedményt. Nyilván a tétte sok ügyvédje mondja, hogy jaj, hát Aiden Ross félreértelmezte az üzenetet, és az nem is úgy volt, de szerencsére ezt már nem kell megvárnunk, mert azt nem tudjuk, hogyha nincs Aiden Ross, akkor elmenekültek volna, úgyhogy nagy W Aiden Ross. És az első olyan nyilván nézzük meg azt a drámát, amikor milliómos streamerek panaszkodnak arra, hogy ez a legnehezebb munka a világon. Yes, a real job can be gruesome, a real job can make you very tired, but a real job doesn't suck the soul out of you, you know what I mean? In the same way that 9 hours of streaming absolutely will. Oké. A klip előtt szándékosan egy kicsit átfogalmaztam ezt a klipet abba a formájába, hogy legnépszerűbben elhíresült és eljuthatott az emberekhez, de nézzük meg, hogy konkrétan miről szólt ez az egész dráma. Hassan egy streamjén azt mondta valakinek, hogy társasági szempontból, tehát ilyen szociális szempontból sokkal kimerítőbb egy stream, mint sok más munka. Ebben alapvetően azért könnyen látható az igazság. Lássuk be, ha órákon keresztül kell szórakoztatnod az embereket, az sokkal fárasztóbb bizonyos emberek számára, mintha csak ülnél a gép előtt és táblázatokon dolgoznál, vagy programoznál, vagy bármi egyébet csinálnál, amihez nem kell órákon át kommunikálnod másokkal. Ez oké? Érthető. Az egészen a probléma viszont nem az volt, hogy elmondta, hogy kimerítő a munkája, hanem hogy ezt milyen formában tette meg. Mert oké, minden munka, akárhonnan nézzük, fárasztóbb, mint a pihenés.
Igen, ha videójátékozol streamen és közben szórakoztatnod kell másokat, az teljesen más mentálisan, mintha csak játszottál volna, és nem kellett volna akárhány embert szórakoztatnod. Nyilvánvalóan nehezebb, mint a pihenés, vagy kimerítőbb, mint a pihenés. Beszélgetni másokkal kimerítő, ez teljesen így van, még a teljesen extrovertált emberek is elfáradnak vagy lemerülnek a másokkal való beszélgetésben. Csakhogy. A kedvencem az volt, ahogy mondjuk Ezmongol nyitotta a videóját, amiben kiállt Hasan mellett és egyetértett vele. És igen, ez elhangzott a streamén, és utána ő vagy hát nem ő, de a vágója rakta bele, tehát ő döntött úgy, hogy ezzel kezdődjön a videója. I actually wasn't even planning on streaming today. I was like, I think I'm gonna just take the day off. But I started reading Twitter. I was like, man, there's a lot of retards. Az mond. Csak úgy eldöntötted volna reggel, hogy ma nincs kedvem dolgozni, és simán megtehetted volna. Alig kerestél volna kevesebbet. Tudod, hány ember nem teheti ezt meg? Hogy majdnem minden munka olyan, hogy akkor is csinálod kell, amikor eleged van belőle, és ha nem csinálod, nem kapsz pénzt, és ki is rúghatnak? Nem az volt a probléma a Hassannal, meg Azmongoldal, meg minden streamerrel, aki kiállt mellette, hogy ne lenne alapvetően igazuk. Igen, a streaming, a tartalomgyártás is egy munka, egy szórakoztatóipari munka, és mint ilyen vele jár a saját nehézsége. Tehát vannak nehézségek ezzel a munkával. De ki akarja azt hallgatni, hogy valaki, aki abból lett milliómos, és tényleg szó szerint milliómos, hogy dumál az interneten, az erről panaszkodik. Nem azt mondom, hogy ignoráljuk azt a mentális terhet, amit ez a munka felró, de szerintem egészen máshogy kéne ezt megfogalmazni, mint ahogy Hassan tette, mert így tényleg megérdemelten kínossá tette maga számára ezt a pillanatot, még akkor is, ha részben igaza volt. Ti mit gondoltok, mennyire nehéz munka a streamingben? Beszélgessünk róla kommentekben, a leírásban lévő Discord szerverunkon, vagy igen, az élőadásokon. Kedd és csütörtök esténként, ahol én is ingyen élősködöm, és közben lemerítem a társas oksimat, vagy nem tudom, hogy kell ezt magyarra fordítani. Mint mindig most is segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok és követtek mindenféle egyéb helyeken, TikTokon, meg Instán, meg mit tudom én. Várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.